Tisztelt szülők, kedves gyerekek és milyen tisztelt tanulók! Az itt ülő gyerekek és szülők túlnyomó része 4 évvel ezelőtt lépett be először ebbe az osztályterembe. Ha egészen őszinte akarok lenni, be kell vallanom, hogy nem csak a kisfiam, hanem én is rendkívül izgatott voltam. Nem tudtam, hogy szeretett gyerekem vajon hogyan fog tudni beilleszkedni az új közösségbe, hogyan fog tudni alkalmazkodni az új szokásokhoz és elvárásokhoz, hogyan fogja tudni elsajátítani azt a sok új készséget és ismeretet. Sajnáltam és féltettem őt úgy, ahogyan valószínűleg minden szülőtársam tette akkor. Hihetetlen, de azóta eltelt 4 év, és ma újra itt ülsz. Én most is úgy gondolom, hogy jogos volt a féltés. Mert ha magunkban nézünk, éreznünk kell, hogy ezeken az első iskolai éveken nagyon-nagyon sok múlik. Tanítóiktól nagyon fontos ismereteket sajátítanak el a gyerekeink, hiszen megtanítják őket írni, olvasni, számolni, ami már magában véresen könnyű feladat, de úgy érzem, hogy nem ez a legfontosabb. A legfontosabb, amit egy tanítótól kaphatunk, hogy hisz a gyerekünkben, hogy nap mint nap sok szeretettel és türelemmel bíztatja, terelgeti, segíti őt helyettünk is. A legfontosabb, hogy a gyerekünket példaképet kapjon, ami egész eljövendő élete során megmarad neki, és bármikor visszagondolhat rá. Úgy gondolom, mindannyian egyetértünk abban, hogy nekünk ebben az osztályban szerencség volt. A mi gyerekeink megkapták azt a segítséget, amire szükségük volt ahhoz, hogy az első akadályokat le tudják küzdeni. Ők nem csak ismereteket kaptak a 4 év alatt, hanem egy lelkiismeretes, kedves és gondos pedagógus, akire majd meleg szívvel bármikor visszagondolhatnak. Köszönet nekünk ezért. De természetesen köszönet jár a délutáns tanítónéninek is, a türelmes és áldozatos munkájáért, amit az elmúlt fél évben végzett, amit sokszor bizony most gyerekekkel. Köszönjük szépen is. Végezetül Tali Gitta versét szeretném idézni, aki mindezt nálam sokkal szebben megfogalmazta. Akire sokat gondolok. Aki írni és olvasni megtanított, aki, ha hibáztam, kijavított, arra ma is szívesen gondolok. Aki, ha botlottam, kezet nyújtott, és aki a bajból is kihúzott, arra oly sokszor visszagondolok. Aki, ha féltem, mindig nyugtatott, aki, ha duzzogtam, féltől csítított, arra mindig melegen gondolok. Aki tudással vértezett, aki szürkén is észrevett, arra jó szívvel gondolok. Akire emberként felnézhettem, és aki mindig példa volt nekem, arra ma büszkén gondolok. Aki helytállni megtanított, aki ha csüggettem, hittel bíztatott, arra naponta sokszor gondolok. Aki az órán nem csak oktatott, és aki belőlem embert faragott, arra végtelen hálára gondolok. Eltelt a 4 év, búcsúzó lettünk, a jövő tanévben a 5. felé. Nemrég csak apró csöpségek voltunk, már emeltettünk, jó barátban lesztünk. Megértem jönni még, szeretettel nem volt másik. Köszönjük mindent, amit tőle kaptunk, vagy tudjuk, sokszor rossznak voltunk. Szigorúan szembesült a bántott gyerkeinket, de nekünk is akartak hibáink. S voltak rossz napjaink, nem is örülünk. Csaptam pár pofon is, igaz, már tanító mindig türelmet csináljuk. Hogy ezt ne feledje, nagyon érdekel. Üdvözlünk és köszönjük az ő Mit tovább? Itt hagyjuk ma szívünk, barátnő részünk. Kívánjuk, legyen még sok-sok örömteli napja, új osztályával, ne legyen sok gondja. Búcsútűkkel köszöntünk, ne sírjon utánunk, kísérjen bennünket, és kövesse előségünket. Hányatott sorsunkon megkönyörülve toppantott be hozzánk Szabina néne. Nem is néne, hanem egy tündérke, nem is tündérke, hófehérke drága. A 25 törpikét tartott a kordába. Ragasztottunk, vágtunk, faragtunk, délután is gőzerővel hajtottunk. Az éneket szegény nem nagyon szerette, de a végén velünk belemelegetve énekeltünk együtt szebb nyelszebb dalokat, ki azt hallotta, uszelte a magunkat.
24 törpe vesz most búcsút tőle, de szerető szívű nem szerető tőle. Hófehérke is férjhez ment a drága, de a törpék maradtak nála. Mi is maradunk, tetszik, ha nem, találkozni fog velünk úton útján. Kívánjuk összegérni szakmú gyermek, maradjon meg az ő eszmébe. Maradjon meg mindig ilyen jónak, kinek szép szavai mindig valósak. Visszanézve az életet, az elmúlt sulis éveket, a sok-sok emlék rengeteg, előttem végigverek. Sok minden van a listámon, amit még meg kell csinálnom, és a legelején ez áll, még el kell búcsúznom. Életünk filmje, amit játszottunk az években, és minden egyes barátunk itt lehet a premiéren. Sok mindent éltünk át, és a lista hosszú lenne, de mindenki szerepet játszott majdnem mindenben. Sok kaland várt sok fele, és mindegyütt mentünk bele, gyakran segítve egymást, és csak néha egyszer, és most már komoly képpel ülünk itt, búcsúztatva ez a suli, döbbentem figyelve, hogy közben mindenki érik. Visszanézve a képeket, az elmúlt sulis éveket, sok-sok ismerős gyermek, de mára már mind felnőttek, sírnak, nevetnek, egymásért kiállnak, büszkén hívják magukat egy összetartó osztálynak. Rendezők nélkül semmi sem jöhetne létre, bár az osztályunk volt mindig is a tanárok réme, de csak jó értelemben, és most látok sok fájó szívet, mert itt kell végleg hagynunk minden példaképünket. Itt leszünk egymásnak, hogyha végen már a dalnak, együtt mondunk búcsút ennek a sulis színpadnak, tudva, hogy együtt leszünk végleg, még ha vége is az évnek, együtt voltunk fiatalok, és majd együtt leszünk félek. Visszanézve az életet, az elmúlt sulis éveket, látok sok fiatal gyermeket, akik álmokat kergetnek, egymás köré gyűltek, és közös dalt énekelnek, bentről már mind tudják, hogy még nem felnőttek. Ma nem tanulni jöttünk, ma szívünk ünnepel, a hálát, amit érzek, miképpen mondjam el. Szétszáll a szó a szélben, ha bár mélyről fakad, se nyíló rózsa élte, pár nap vagy óra csak. Emlékek kötnek össze, szavak, számok, betűk, utunk akárhová visz, ott lesznek mindenütt. Szép virágcsokromnak köszön minden szára, nem fáradt el annyit év közben, hiába. Könyvei térképen becsukolnak rendben, és megtelt füzeteink beszélnek most helyettem. Hófehér lapjukon betűk sokasodnak, míg nem tudtam tegnap, megtanulom volna. Oktattal neveltél, ajtójárás voltál, velem együtt köszönve lehet az egész osztály. A-tól Z-ig megismertünk minden betűt mára, számokat is tudunk írni füzetbe, táblára. A képeskönyvből már egyedül olvassuk a verset, azt is tudjuk, ez nem minden, ez még csak a kezdet. Vágyunk mindig új tudásra, jönnek a miértek, tanítasz és szeretsz minket, tudjuk, hogy megérted.
Fáradoztál, sokat értünk, volt öröm és bánat. Hálás szívvel nyújtunk neked most a virágszálat. Elsuttó lelkisül ránk, halladozva néked. Köszönjük a sok új tudást, ezt a szép négy évet. Ma, amikor az egész osztály hálás szívvel néz ide, szeretetet, köszönetet verünk nyájunk kis szíve. Azt a sok jót, amit kaptunk, meghálálni nincs lehet. Kérdezgettem a virágot, kérdeztem a levelet. Nem feleltek, de a virág felé mintett vidáman. Amit a szó el nem mondhat, itt van egy zárdától. Gyöngyi néni, úgy nyújtjuk fel folyton az ujjunk, mintha sok kérdezni és kérni valunk a bőrünkből is ki kéne mondani. Gyöngyi néni, s ő válaszol, s kisegít mindig, mint tündér a vándor, kincsel utunkra, tudás kincsével mindig. És bármerre járunk, bármerre visz majd, az életünk kanyarzós útja, akár csak a padból felnyújtott ujjal, jelentkezünk újra, meg újra. Tanító néni, és kicsordul meghatott könnyünk, sohasem feledjük tanító nénit, jóságát örökre köszönjük. Érzés, tudás, tiszta méze, gyűlt a szívbe, gyűlt az észbe. Betűk hordták, ők a mi lelkünk aranyméri. Züm-züm rétett virágot, bejárták a nagy világot. S ma mint hála, mint kiáltás, csordul szívünkből az áldás. Éjjel tanító néni. Csupa napfényen húd, mire 8 óra múlt, mi osztályunk már együtt ül, s a jó tanító derűs jó reggelt mond, szeme gyöngéden ránk tekint. Fog is hajtunk a szó, veled dolgozni jó, tudjuk, hogy mutat nekünk irány, együtt mindenkiért síven szolgáljuk majd is. Ha az évek során, közös munkánk után, egyre széledünk a szerte szét, szívünk közi tovább, legdrágább barát, drága tanító, Betűket, számokat adott nélkül, mi úgy éreztük, gazdagok vagyunk. Micsoda öröm volt, hogy olvastunk, és olvastunk, és olvastunk sokat. Adott, őszét mámunkat, büszkén éreztük, lázas az agyunk. Minden dologra van pontos szavunk, s a legfőbb kincsünk lett a gondolat. A katedrán állt ő, és csak adott. Hogy is felejtett most olyat, tőlünk gyakran csak csintelést kapott, bolondunk az a lármás iskolát. Előtte most orgasztott fölvel álljunk, zavartan nézve néhány szál virágon. Oly nehéz most jónak lenni,
kezük. Ám de vannak jó tündérek, akik várnak éjszakája, tanítónak tudod, írni tudás. Ők tömik a kovakunkat, van itt tudást temérdek, és ha néha arra kérnek, leírjuk az egészet. Osztunk, szorzunk, és pihenésként olvasunk egy szép mesét. A környezet és a matek pedig jól megy már, réges-rég. Tanítók fáradoztak egész évben eleget, míg tudással töltögette szorgosan a fejeket. Köszönjük, hogy féltő gonddal egyengedte lépünket, gyönyíréni kívánjuk, hogy legyen boldog élete. Mi már tőled sokat kaptunk, de tőlünk te keveset, az arcodból, a hangodból sugárzik a szeretet. Fogad tőlünk ezt a csokrot, mit kötött a szeretet, hála, hála, mindig hála, jó tanítunk te neked. Édes tanítom, el kell mostan válnunk. Egy-két nap, és már nem ide, az elsőbe járunk. Hálásan köszönünk minden jót és szépet, nem feledjük a sok kedves alsós emléket. Azokat se, akik velünk foglalkoztak, s értünk annyi fáradtságot, áldozatot hoztak. Édes tanítónő, félszívünk itt marad, mert az, aki jóságot vett, szeretetet arad. Ó, mi gyorsan telik az idő, az élet, alig kezdtük, és én már elhagytuk a 4 évet. És most megrendülve, meghatva itt állunk, jó tanítónéni, tőled el kell bánnunk. Mi is sokat fáradtál, és vesződtél mi velünk, ezt el nem felejthetjük soha, amíg élünk. Hálával gondolunk az elmúlt 4 évre. Miként tanítottál az első betűre, mi tudjuk, hogy te is szerettél bennünket, valami úgy hozzá kötötte szívünket. És most szakad a kötél, s kis szívek véreznek, és úgy, mikor a szív fáj, szemek könnyeznek. Búcsú! Átadjuk hálánk szép virágát, és megköszönjük 4 év minden fáradtságát. A rosszak voltunk, bocsánatot kérünk, és legyen béket emelet, és végül.
Szeretnénk a szülők és a gyerekek nevére szeretnénk is ajándékot is átadni a tanítóinknak. A Krisztus emberke egyenesen halálból érkezett, és a szívecske, ami náluk van, gondolja azt a tanítóink, hogy a gyerekeink szívecskéjén vagy van. Megköszönjük még egyszer az áldozatos munkájukat. És az albumot pedig, hogyha kinyitod, akkor ilyen 20 év múlva is talán visszaemlékezel rájuk.